A Gyógyhírmagazin a Béres Gyógyszergyár támogatásával készült. Tudatos testhasználat. Ha nagyon gyakorlatiasak akarunk lenni, ez a lényege az Alexander módszernek. Önök a Gyógyhír legfrissebb fejezetét látják, tartsanak ma is velünk. De persze a tudatos testhasználatnál azért jóval többet jelent. A módszer megalkotója egy színész volt, akit folyamatos rekedtsége késztetett arra, hogy részletesen megfigyelje önmagát. Mit használ rosszul a saját testén? A folyamatos elemzések aztán egy sajátos technikává alakultak át, amit olyan neves értelmiségiek is elismertek, sőt alkalmaztak, mint a filozófus és pedagógus John Dewey, vagy Wilfrid Barlow orvosprofesszor, vagy a karmester Yehudi Menuhin. Magyarországon viszont egyelőre kevesen ismerik. Vajon mi a közös egy színészben, egy ütősben, egy csellistában és egy ejtőernyős fejvadászban? Adrienben, Gergőben, Tündében és Móniban az, hogy mindannyiuknak fontos a helyes testhasználat. No, ez az, amit az Alexander technika nyújt számukra. Kívülről megfigyeljük a mozgást, így is kezdünk tanítani. Először megkérem a növendéket, hogy üljön le a tükör elé, álljon föl, üljön le, ismételje meg a mozgást. És amikor ezt a mozgás modellt a növendék megcsinálja, akkor én meglátom a megszokásait, azokat a megszokásokat, amikről ő nem tud. És igazából ezek a megfigyelések azok, amelyeknek a meglátására megtanítjuk magunkat. A módszer megalkotója Matthias Alexander Sydneyben dolgozott előadó művészként, azonban folyamatos hangszál és torokgyulladásai miatt hangja olyan rekedté vált, hogy ez akadályozta a munkájában. Az orvosok viszont semmilyen szervi elváltozást nem találtak nála, így Alexander rádöbbent arra, nem a testével van a baj, hanem a test használatával, azzal, hogy ő maga rosszul képzi a hangokat. A színész így öltözőasztalának tükre előtt folyamatosan és részletesen figyelte saját mozgását, és ebből fejlődött ki végül az Alexander módszer. A Móni gerince elkezd nyúlni. A fej átveszi a vezetést, a gerincsigolyák eltávolodnak egymástól, megszületik egy olyan érzés, mint egy marionett figurává válna, és én egy marionett figurával játszanék. Az számít, hogy itt szabad-e. Az számít, hogy a koponya, a nyak, az állkapocs, a nyak szabadsága, egymáshoz viszonyított szabadsága, ezeknek a szabadsága a háthoz képest, hogy a hát hátra kerüljön, hosszú legyen és széles, a nyak szabad legyen. Ugye a koponyának az alján van az öreg lyuk. Ott találkozik a gerincverő és az agyverő egymással. Ami azt jelenti, hogy hogyha itt nincs egy blokk, akkor végig az egész központi idegrendszer felszabadul. Megpróbálom azt átadni, hogy ezeken a területeken, amit megfogok, az izomfeszültség megszűnjön, és próbáljon arra gondolni, hogy ott egy nyitottabb, lazább állapot jön létre. A módszert Anna hozta Magyarországra. Izraelben ismerkedett meg vele, amikor tudósítóként dolgozott ott az öbölháború idején. Sohasem mutatta meg ezt a fotót senkinek, pedig akkoriban ennyire púpos volt és folyamatos fejfájások gyötörték. Ráadásul nagy álma a gyermekvédők szakmai folyóiratának kiadása is szertefoszlott. 10 évig dolgoztam benne, minden hónap egy újbóli tönkremenetel volt a pénzért, a létezéséért, a folyóiratnak. A gyerekem volt ez a folyóirat tulajdonképpen. A végére tönkrementem gerincemben ide, és sehol nem tudtak rajta segíteni.
én rajtam. A végén már ide a tarkomba kaptam injekciókat az állandó fejfájás miatt, amitől elhíztam. Anna kintartózkodásának szinte rögtön az elején hallott egy Alexander technikát alkalmazó férfiról, akiről csodákat meséltek neki. Elmentem kipróbálni, és az valami fantasztikus volt. Megfogta a tanár a fejemet, a nyakamat, itt, és egyszer csak azt éreztem, hogy lóg a gerincem, és azt éreztem, hogy minden fájdalmam elmúlik. Hogy valami olyasmi történik velem, amiről évtizedek óta nem tudtam. És akkor kész, akkor azt mondtam, hogy ha valaha befejezem az újságírást, akkor én Alexander technikát akarok tanítani Magyarországon. Így is történt, és 1995 óta már csaknem 40 tanár végzett Anna keze alatt. Többek között Móni is, aki sokat ül számítógép előtt, mindemellett pedig extrém sportot űz, olyat, amitől korábban eltiltották. Nekem elég sok problémám volt a gerincemmel, tehát egy kezdődő sérvem és gerincfeldülésem is volt, ami miatt tehát azokat a sportokat, amiket szerettem volna, azokat nem engedhettem meg, mert azt mondta a gyógytornász, hogy nem csinálhatom. Hát a nagy kedvenc az az ejtőernyőzés, és abból is a szabadesés része, amit úgy lehet elképzelni, hogyha mondjuk kiteszi valaki a kezét egy autóból, ami mondjuk megy 180-nal, hogy arra milyen erők hatnak, hogy meg tudja tartani a kezét, akkor én most azt mondom, hogy fejen 300 km/h a sebesség. Adriennek a jobb válla fájt, amit 17 éves kora óta masszörrel kezeltetett. Tulajdonképpen, ahogy elkezdtem Alexander órákra járni, az első pár alkalom után megszűnt a fájdalom. Az persze egy hosszú tanulási folyamat, hogy én megtanuljam, hogy ne használjam túl itt ezeket az izmaimat. Én zenekari zenész vagyok, zenekarba csellózom, és rengeteget ülünk. És a hangszer használat is egy olyan testtartás, ami igazából nem természetes, amikor hangszeren játszunk, és hát voltak problémáim. Fájt a hátam, fájt a derekam. Mondjuk csomós az embernek a lapockája alatt a stressztől, vagy a valami fajta megerőltetéstől, azt egy masször szétmasszírozza, de hogyha nem figyelünk rá oda, akkor egy hét után, vagy akár pár nap után ugyanoda jutunk vissza. Tehát tulajdonképpen ez a mindennapokban segít ez a technika. Az Alexander módszer egészen összetett, hiszen a helyes testhasználaton kívül figyelmet fordít a légzésre is. Ezt a tudást Móni például nagyon jól tudja alkalmazni, amikor lehetősége van arra, hogy 5000 méter magasból ugorjon. Itt már kevés az oxigén egy ejtőernyős számára. Elkezd káprázni a szeme, érzi, hogy nem kap levegőt, egyre jobban zihál, mégsem kap levegőt. És én ezt a magasságot ezzel a légzéssel, ezzel az Alexanderi légzéssel szoktam megoldani, ami mélyrekeszizom légzés, és működik. A módszer tehát rendkívül összetett, de Anna szerint csak is így lehet hosszantartó és pozitív változást elérni, ha a test és a lélek egységén dolgoznak. Alexander azt mondta, hogy olyan nincs, hogy mi azt mondjuk egy autóra, hogy jó az autó, csak a motor rossz benne. Mert hogyha a motor rossz benne, akkor az autó rossz. Hogyha a testem rossz állapotban van, akkor nem fog tudni minőséget produkálni. Mert a sugárzásomban benne lesz az, hogy hiába baj van velem. Valahol baj van velem. Az Alexander technikának köszönhetően a szervezetben a véráramlás, az izmok, a belső szervek is megfelelően működnek, ennek előnyeit pedig mindenki érzi. Egy színésznek a teste a munkaeszköze, tehát muszáj olyan jól karba tartani a testünket, mivel ezzel dolgozunk nap, mint nap, hogy bármilyen feszültség, stressz helyzet van, legyen egy tudatos kontroll testünk fölött. De szellemileg is egy sokkal szabadabb érzés, hogyha bármi váratlan szituáció történik, ami mindig történik színpadon egy előadás alatt.
Ebben nagyon érzem a változást, hogy minden nehézség nélkül sikerül tovább lépni. Hogyha például ki kellett állni, prezentálni, mondjuk kellett tartani egy kis tréninget, vagy bármilyen bemutatót, akkor úgy már nem volt probléma, hogy mit kezdjek a kezeimmel, hova tegyem, zsebre, vagy a hátam mögé, vagy mit csináljak velük. És egyáltalán minden. Az összes mozgás, az érzéseim, a pozitív beállítottságom, és hát a férjem is csinálja, úgyhogy együtt. Észreveszem, hogy valahol izomfeszültség keletkezik, akár a stressz hatására, ami ugye koncertek alkalmával előfordulhat színpadon, hogy az ember lámpalázas, és akkor izgul egy kicsit. Ezt is jobban lehet kezelni, oda lehet figyelni, és tehát újra tudok lenni ezen a helyzeten. Tehát a koncentrációban mindenképpen nagyon sokat segített. Tényleg egy kiélezettebb szituációban, színpadon, koncerten, hogyha az ember elkezd magára figyelni, és az a jó, amikor ez már olyan szinten beépül a mindennapokba, hogy erre már nem is kell külön gondolni, akkor azáltal, hogy megszüntetem magamban ezeket az izomfeszültségeket, megszűnik a stressz is. Színészek, osztályvezetők, üzletemberek. Anna örül annak, hogy egyre több fiatalember is hajlandó arra, hogy elsajátítsa az Alexander technikát. Annak idején a 60-as években nekem rengeteg olyan bölcsészbarátom volt, akik görnyed háttal ültünk bele az éjszakába, zsíros kenyér és teja mellett megváltottuk a világot, és hogyha valaki betévedt hozzánk, akinek a testhasználata olyan szép volt, akkor azt mondtuk, hogy bunkó. Mert ez csak a testével törődik. És ez sik volt, ez tetszett nekünk. Nekem is tetszett ez addig, amíg én magam tönkre nem mentem. Ma már nem tetszene. A helyes és tudatos testhasználat ma már olyannyira nem számít siknek, hogyha nálunk nem is, de azért sok helyütt a világban a képzési rendszerbe is beépítették ezt a módszert. Művészeti főiskolákon, zeneakadémiákon már tanítják ezt a technikát, és nagy zenekaroknál, operaházaknál már tartanak Alexander tanárt, aki a zenészeken, művészeken ezzel segít, hogy megtanítja és átadja ezt a technikát. Csak azt fogja tudni ezt jól használni, aki közben elég szerény ahhoz, hogy elfogadja, hogy azért 3 év alatt nem tudja megtanulni ezt a módszert. De megváltozik, önbizalma lesz, el fogja hinni azt, hogy ő, az egész én tudata megváltozik, képesnek fogja érezni magát olyan dolgokra, amit korábban el nem tudott volna magáról képzelni. A lisztérzékenység egy immunrendszeri betegség. Ma már